Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. Én Bálint vagyok, és ez itt egy Mercedes 220S. Az 1950-es években a Mercedes a köztudatban mint a legmagasabb luxus képviselője szerepelt. Akkoriban gyártotta az Adenauereket is, viszont szeretett volna egy olcsóbb, tömegtermelt modellt is piacra dobni, amit már önhordó karosszériával gyártottak. 1953-ban mutatkozott be a 180-as széria, amit 4 hengeres dízel és benzines erőforrással is lehetett rendelni. Pár évvel később jelentek meg a 220-as A modellek, amiket a 220S-ek váltottak fel. Ezek voltak az első S-osztályos Mercedesek. A széria a Ponton Mercedes becenevet kapta, ami annak tudható be, hogy ez volt az első európai autó, amit ponton karosszériával gyártottak. Ez lényegében annyit jelent, hogy a sárvédőket már a géptestbe integrálták. További érdekesség, hogy ez volt az első autó, amit biztonsági utasfülkével gyártottak. Ez annyit jelentett, hogy ha az autó frontálisan ütközött, akkor a motor az nem az utastérbe, hanem a géptest alá csúszott be. Ezt amúgy a Mercedes főtervezője, a magyar származású Barányi Béla találta ki. Ez a konkrét példány egy 59-es évjáratú amerikai változat. Ez azon is megfigyelhető, hogy az első lökhárítói jóval nagyobbak, mint az európai változatokénak. További kortárs amerikai jellegzetesség az autó hosszában elnyúló kromcsik, illetve a hátsó kerekeknél megfigyelhető kőfelverődésvédő. Annak ellenére, hogy ez egy amerikai modell, mégis kapott önálló indexlámpákat. Amerikában ugye természetesnek számított, hogy a féket és az indexet összevonták akkoriban is. Ami még külön érdekesség, az maga a csomagtartó, hogy a kulcsot nem lehetett addig kivenni, amíg be nem zártuk. Erőforrás tekintetében a 220S modellek egy soros, 6 hengeres, 2,2 literes motort kaptak, ami 99 lóerő leadását tette lehetővé. Maga az autó utastere is több luxus kiegészítőt rejt. Az egyik legszembetűnőbb, hogy faberakásokat kapott, ez valódi fa, nem pedig festett fa minta, mint akkoriban az népszerűnek számított. További érdekesség, hogy kapott egy analóg órát, hamutartót, illetve mind a két oldalon egyéni hőfok-szabályzót találunk. A váltó terén 2 lehetőség létezett. Az alapmodell egy 4 sebességes kézi kormányváltó volt, míg a feláras extrát a hidrakváltó jelentette, ami egy 4 sebességes félautomata váltó. Ez a konkrét példány 2 tónus oldalkárpitot kapott, amit faberakásokkal illesztettek ki. A műszerfal bal oldalán található a légkondi hőszabályzója, a kormány alatt pedig itt a kéziféknek az állítója. A kocsinak a vásárlása az tulajdonképpen egy előre prognosztizált volt részemről, mert ez a kocsi egy ikonikus darabja a Mercedes gyártmányok közül, és ez volt a háború utáni első olyan önálló alkotása a gyártónak, ami tulajdonképpen újra megteremtette a Mercedesnek az imidzsét. Ezt a kocsit ugye Amerikába gyártották, tehát amerikai megrendelésre, és hál' Istennek egy olyan speciális területre került az autó, ahol esőt nem igen kapott, ez Arizona. Arizonából lett ez a kocsi körülbelül 97-ben visszahozva Magyarországra, azóta itt állt, az egyik klubtársamnak a tulajdonában volt, és tőle sikerült elkönyörögnöm családi vonatkozásai miatt a kocsinak a kötődése a családomba
volt ilyen jellegű autó már 56-ba, és hát ezért szerettem volna egy ugyanilyen kocsit beszerezni, ami tulajdonképpen csak úgy lehetett megoldani, hogyha a barátom hajlandó és ezt az autót eladja. A felújítással kapcsolatosan nagyon sok teendőnk nem volt, miután a kocsi teljesen rozsdamentes állapotba került Európába. Csupán a krómok és a szélvédő a sok homoktól lemattult, illetve az ajtókban volt egy csomó homok lerakódás, ami a sivatagi útjai alkalmával szedett össze. Egy jellemző paraméter, hogy miután ugye egy kocsit elkezd az ember felújítani, akkor feltételezzük azt, hogy minden rossz benne, és próbáljuk elemi darabjaira szétszedve újjáépíteni a szerkezetet. A lakatos, mikor elkezdte a sárvédőket leszedni, akkor találtunk egy papírcédulát a belső doblemezen, melyen a Mercedes gyári cikkszáma volt fölragasztva papírból, és a hosszú idő alatt nem semmisült meg, tehát ennyi vizet kaphatott a kocsi. Tehát nem volt ideje, nem volt mitől rozsdásodnia. A kocsi felújítása tulajdonképpen egy teljes átfényezés, a futómű összes gumialkatrészeinek a cseréjét jelentette, a motornak a generálását, illetve ennek egy speciális sebváltója van, amit a németek Hidrak néven hoztak forgalomba. Ez egy félautomata váltó, ami annyit jelent, hogy manuálisan kell a sebváltókkal segítségével az áttételeket kiválasztani. A kuplung pedál viszont nincs benne, ezt egy hidraulika végzi, ami tulajdonképpen kiemeli a kuplungot és visszacsúsztatja, és tulajdonképpen ezzel helyettesíti az embernek a lábmunkáját. Ezáltal a kocsi egy picikét lassabb, mint egy igazi automata autó, de tulajdonképpen ez már egy nagyon nagy kényelmet biztosított a bent utazó sofőr számára, és hát tulajdonképpen ugye az S-osztály ezzel a típussal kezdett tulajdonképpen az emberek tudatában megjelenni, ami rettenetes nagy piacot jelentett, úgy Amerikában, mint egész Európában is. Arról nem beszélve, hogy ez a kocsi biztonsági elemeket tartalmaz, ami egy magyar mérnöknek köszönhetően olyan megoldású az autó, amitől karambol esetén a motor nem az utastérbe, hanem a kocsi alá csúszik be, ami sok ember életét megmentheti, hogyha karambol keletkezne. Szét kellett szedni, meg kellett pucolni, tehát elméletileg olyan ráfordítás, anyagi ráfordítás a kocsira nem történt, ami, mit tudom én, sárvédő alkatrész, illetve karosszéria elemcseréket jelentett volna. Nyilvánvalólag a gumik, az ajtótömítések, magát a kárpitot azt természetesen újra kellett készíteni, miután a nap-UV sugárzása a kárpit részeket, a szövetet és a bőrt azt teljes egészében tönkretette. Életkorából adódóan lényegesen a mai elvárásokhoz képest alul teljesít, tehát nem olyan gyors, nem olyan robbanékony, különösképpen ennek a félautomata váltónak köszönhetően. A másik dolog pedig az, hogy ebbe a kormány is manuális kormány, tehát nem szervó kormány. Ez egy elég teátrális darab, de használati értékben lényegesen elmarad a mai modern autóktól. Ezzel csak versenyezni nem megyünk, hanem csak kiállításokon vettünk részt vele. Hát ugye az Adenauer, amit a Mercedes kimondottan a kancellária, illetve a miniszterek részére alkotott, az közember számára nem volt hozzáférhető. Nyilván egy nagy űr keletkezett, nagy szakadék keletkezett a kocsik között, és ezért tulajdonképpen hogy a hétköznapi embereket is ki tudják szolgálni, erre hozták létre ezt a bizonyos 180-as típus családot, ami későbbiek folyamán 2200 köbcentis motorral bővült.
Rettenetes nagy darabszámot gyártottak belőle, nagy volt az igény, nagyon jó tervezés volt, ami annyit jelent, hogy megbízhatóság szempontjából elnyűhetetlen darab. Ugye mi csak az adenauert adtuk el, azt azért adtam el, mert a feleségem állandó jelleggel piszkált, hogy ezeket a használt autóknak nincs is piaci értéke. És hát tulajdonképpen egy ilyen próbaként mondtam neki, hogy én bebizonyítom számára, hogy rettenetes nagy hozadéka van a vásárláshoz képest egy oldtimernek, és sikerült bebizonyítani azt, hogy elég tehát szép nyereséggel sikerült értékesíteni magát a darabot, és hát ettől a pillanattól kezdve megnyugodott. Hát a farész az olyan szempontból lett felújítva, hogy tulajdonképpen a furnér réteg került felújításra. Maga a fa alap, mint fa alap, a fa az egy nagyon jó tartós valami, tehát tulajdonképpen nem kellett nagyon felújítani, fényezni kellett magát a farészeket. Elég nagy felületet képeznek, és elég dekoratív a kocsiba a fa műszerfal, a fa ajtókeretek, elől szintén az első ablaknál a fakeret. Tehát ez mostanában, mostani kocsikban már nem jelenik meg, vagy ha megjelenik, akkor műanyagból van. Ebben a kocsiba elméletileg több 10 kiló fa található. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!